Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 48 óra mit tartogat a számunkra. Ismét 2 csoport van, 1-es csoport és 2-es csoport. És kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy mi az, amit a következő 2 nap, onnantól kezdve, hogy megtalál téged ez a videó, vagy te rátalálsz a videóra, mindegy. Szóval onnantól kezdve mire számíthatsz, mi az, ami történik, mi az, amiről tájékoztatnak bennünket a lapok. És lássuk. Húzom is őket, hogy hát nem olyan rosszak ezek. Kijött a 2-es nagy arkánommal a főpapnő, a kelyhek 2-ese, mint a szerelemlapja, középen a kardok hercegnője, aztán a kelyhek 5-öse a csalódás lapja, és végül a kardok 3-asa a szomorúság lapja. Nem baj, hogy a kardok 3-as itt van, ettől függetlenül összképben én ezt nagyon pozitívnak érzem, mert az indulás az nagyon jó, és a csalódással a kelyhek 5-öse az nem biztos, hogy ebben a pakliban a kelyhek 5-öse nem biztos, hogy olyan nagy gyászt jelent, mondjuk, mint egy másik tarot csomagban, ahol tényleg a kelyhek 5-öse végül is a gyász, az elvállás, a mély fájdalom lapja. Itt úgy is hívják, hogy a csalódás. Tehát, hogy lehet, hogy nem minden pont úgy alakul, ahogy azt te szeretnéd, vagy azt, ahogy te eltervezted, és ez okoz némi csalódást. Na, ilyen esetben van az, amikor az én technikám az ilyen esetekre, amikor nem úgy sikerülnek a dolgok, ahogy azt én elterveztem, hogy akkor azt mondom, hogy hát jó, ezt most az égiek másképp gondolták, és akkor ők biztosan jobban tudják, és akkor ezzel tudom magamat, hát így trükkösen átlendíteni a negatív érzésen, a negatív dolgokon, tehát, hogy nem süppedek bele, és nem lesz belőle mély gyász. Na de, ugye a főpapnével kezdődik, ami viszont az intuíciót, a belső a felettes énünket, a belső tartalmunkat, a belső lényünket jelöli, és ez itt azt mutatja, hogy neki lesz a főszerepe a következő 2 napban, rá kell hagyatkoznunk, az ő rávaló figyelemre fókuszáljunk, tehát a belső hangra, ami meg tud bennünket védeni ettől a csalódástól, de, mint ahogy mondtam, ha nem is véd meg, akkor ez a trükk, amit az előbb elmondtam, az egy nagyon jó kivágás, vagy kiszabadulás ebből a negatív helyzetből. A kelyhek 2-esével, amennyiben itt kapcsolatról van szó, akkor azt nem kell mondani, hogy az tényleg így a szerelemnek a megélésének a lehetőségét mutatja, de az is lehetséges, hogy itt a főpapnővel együtt azt mondja, hogy elérhetsz egy olyan állapotba, hogy megélheted az önszeretetnek egy új fokát, egy új szintjét. A főpapnő ezt is jelentheti, hogy egy ilyen magasabb rendű szeretetérzést élsz meg. És elképzelhető, hogy mondjuk, ha ezzel kapcsolatosan volt valamilyen elvárásod, hogy milyen az, amikor az ember egy magasabb rendű szeretetérzést, vagy szerelemérzést él meg, hogy akkor az majd ilyen vagy amolyan eufóriával jár. Ezt jelentheti a kardok hercegnője, és akkor kiderül, hogy hát nem annyira. Na de erre való az, hogy az a technika, hogy lépj át rajta,
ne légy szomorú miatta, ne engedd magad bele ebbe a csalódás energiájába, hanem tudd azt, hogy ez egy új megismerés, egy új megélés volt, egy új megtapasztalás, amire éppen most volt szükséged valamiért, mert nem tudjuk sosem, hogy miért. Számtalanszor előfordult velem, illetve volt ilyen tapasztalatom mások esetében is, hogy sokkal később, akár évek múlva derült ki, hogy egy bizonyos negatív élménynek nagyon pozitív, hosszú távú hatása volt. Ez igazából a torony energiájára hasonlít, amikor ugye azt szokták mondani, hogy a torony az ledől, hogyha az alapok nincsenek rendben, és hát az nagyon-nagyon kellemetlen élmény, és tényleg kellemetlen élmény a torony élménye, viszont ha elkészül a leomlott torony helyett az új, akkor az egy sokkal stabilabb és megalapozottabb, például kapcsolatot jelent, mint ami tönkrement, mint amire fény derült, és itt is hasonlóan kellene megélni, az lenne a jó, hogyha ezt így képes lennél úgy fordítani, hogy a magad hasznára fordítani ezt az energiát, hogy lehet, hogy nem úgy tapasztalod meg ezt a szerelmet, ahogy te azt elképzelted, lehet, hogy vannak közben buktatók, vannak közben viták, heves szóváltások akár, de ez mindenképpen egy tanulást szolgál a te részedről is, meg a másik végről is, mert ugye egy kapcsolat, amiben már két ember van, az mind a kettőnek tanító kapcsolat, úgyhogy itt számotokra az a következő 2 napra a tanács, vagy a lehetőség, hogy egy ilyen szituációba kerültök, vagy egy ilyen érzelmi állapotba kerültök, ahol lehetőségetek adódik megfordítani az energiát, lehetőségetek adódik élni azzal, hogy magasabb szintre lépjetek, és egy magasabb szinten képviseljetek az életeteknek azt az aspektusát, ahol ez az esemény bekövetkezik. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, ha megírod, hogy ez nálad éppen milyen eseményről szólt, vagy ráismersz például a saját viselkedésedre, vagy szóval bármi. Köszönöm a szívecskét, vagy bármilyen más dolgot, mert az azt jelenti, hogy akkor a YouTube több emberhez is eljuttatja, és talán másoknak is segít a videó. Minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok! No, és akkor lássuk, hogy a 2-es csoportot választók számára milyen üzenet érkezik a következő 2 napra vonatkozóan. Mi az, amit számukra a lapok mutatnak a 2-es csoportot választóknak? Mi az, amit jó lenne, ha tudnának? Kijött az ördög, a remete, a botok 2-es, a botok 4-es és a botok 3-as. Hát mondjuk úgy, hogy a botok 2-es és a remete is, sőt a botok 3-as is arról szól, hogy vársz. Egy helyben toporogsz. Ugyan lehet, hogy már vannak ötleteid, ugyan lehet, hogy már döntésre is jutottál bizonyos dolgokban, de még mindig abban az állapotban vagy, hogy vársz. A remetével azt mutatják nekem a lapok, hogy megpróbálsz nagyon okosnak lenni ebben a várakozási időszakban, megpróbálod nagyon ügyesen, bölcsen átgondolni a helyzetedet, amivel kapcsolatban ez a stagnáló, várakozó energiát mutatsz. De az ördög lapjával én azt érzékelem, hogy ez már ilyen nagyon túlzó bölcselkedés,
ez már ilyen sziszifuszi szőrszálhasogatás tulajdonképpen, és nem biztos, hogy már előre visz téged, sőt, mivel az ördög jelent meg legelőször, ezért ez egy nagy felkiáltójel az elejére, hogy ha-hó, tessék figyelni, mert itt már valami nem túl egészséges módon működik. Nem biztos, hogy túl egészséges már ez a remete életmód, éppen ideje mondjuk kiszállni abból a szituációból, amiben most bele kényszerítetted magad, vagy kényszerített az élet. Már a kezedben ott a lámpás, már tudnád, hogy merre kellene indulni, de még mindig nem akarsz elindulni. És ez a tudnád, hogy hol van, hogy merre kéne menni, tudnád azt, vagy tudod azt is, hogy jó lesz az, amit elgondoltál, de még valami megerősítésre vársz, még valami biztonságra vágysz, még valami olyanra vársz, ami úgymond garantálná a számodra azt, hogy na jó, akkor tényleg mehetek, na jó, akkor tényleg belevághatok, mert na jó, akkor ebből valóban jó lesz. És itt, ha ilyesmire vágysz, akkor én azt mondom, hogy itt ez a botok 4-es, ami ugye a harmónia, a 11-11-el, az angyali számokat is jelenti, hát akkor ezt tekintheted úgy, hogy garancia, hogyha végre elindulsz, akkor az tényleg jó lesz a számodra, csak vedd már a bátorságot, és győzd le magadban azt az ördögöt, aki túlzottan ragaszkodik dolgokhoz, aki nem biztos, hogy a számodra legkedvezőbb módon tart fogva egy szituációban, egy helyzetben, ez lehet akár munkahely, lehet párkapcsolat, lehet csak sima családi kapcsolódás, vagy egy baráti kapcsolódás, ahol te kötöd az ebet a karóhoz, és azt gondolod, hogy te neked az igazadat mindenképpen meg kell védeni, de tulajdonképpen itt ezek a lapok pont arról beszélnek, hogyha van ilyen dolog az életedben, ahol te túlzottan ragaszkodsz, például ahhoz, hogy bocsánatot kérjenek tőled, vagy valaki más elismeri a hibáját, itt azt javasolják, hogy nem biztos, hogy ehhez kell ragaszkodnod. Őszintén szólva, ebből sokkal inkább azt érzem, hogy előnyösebb lenne a számodra kézzelfogható, pozitív hatást érni el azzal, hogyha van egy ilyen helyzet, ahol mondjuk te megbántva, megsértve érzed magad, és te ott próbálsz nyitni, de úgy, hogy a másik kérjen bocsánatot, de ezt megteheted úgy is, hogy elengeded azt a sértettséget, azt a bántottságot, amit ezzel kapcsolatosan érzel, és úgy teszel, minthogyha meg sem történt volna az a dolog. Na persze, hogyha mondjuk nem először történt ilyen, hanem már sok-sok alkalommal, akkor az más szituáció. Ez egy ilyen egyszer, max. 2-szer előforduló helyzetről beszélek, ahol érdemes azt mondani, hogy jó, akkor én ezen áttekintek, vagy túl tekintek, és nem az egómat növeztem azzal, hogy nekem elvárásaim vannak, és itt azt jegyezném meg, hogy nagyon sokszor ilyen esetben mit szólnak hozzá, és ha szégyenkezésünk kerül, vagyis az motivál bennünket arra, hogy ebben a szituációban ragadjunk, és hogy várjuk vagy a bocsánatkérést, várjuk a másiktól az ő gesztusát, mert hogy mi úgy gondoljuk, hogy a szégyen, hogyha mi bocsátunk meg, már megint. De
Ez a szégyenkezés kategória, erről azt lehet tudni, hogy ez a saját képzeletünkben létrejövő elvárások miatt nagyon sokszor nincs összhangban a környezetünknek az elvárásaival, és mi olyan dolgok miatt érzünk szégyent, ami valójában nem is létezik. Úgyhogy ez megint egy olyan, amit simán át lehet lépni, amin simán túl lehet menni, és erre figyelmeztetnek itt a lapok, hogy kérlek, vizsgáld felül azt, hogy a te életedben, ha van egy ilyen szituáció, akkor az mekkora tragédiával járna az te életedben, hogyha azt mondanád, hogy jó, akkor túllépünk ezen, és nem foglalkozok többet vele, hanem megyek tovább, és akkor itt ezzel már nem keserítem meg a saját életemet, mert itt az ördöggel, a remetével én ezt érzékelem, hogy minél tovább vársz, annál inkább a saját életedet keseríted meg, és nem szolgál senki másnak ez jót. Gyakran tapasztalom azt is, hogy ilyen esetben például a másik fél az már rég túllépett rajta, már el is felejtette, amit te mondjuk a magadban hordozol, vagy ő észre sem vette, hogy ő sértett, vagy megbántott volna téged, és akkor te olyan dologra vársz, ami úgysem fog bekövetkezni. Tehát ezt érdemes átgondolni. Úgyhogy akik ezt a csoportot választották, számukra ez az üzenet érkezett, hogy ezen a téren lenne célszerű magadban vizsgálódni. Én köszönöm szépen, hogy itt voltál, és megnézed. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod azt, hogy te mit gondolsz ezzel kapcsolatosan, vagy milyen tapasztalatod van, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!